Egy kulcsos SZIA. Ez egy nagyon az SZIA az egy nagyon szexis téma, és ne csak, hogy mi beszéljünk, hanem beszéljetek, vagy gondolkodjunk együtt. Ma az SZIA az egy egykulcsos adó Magyarországon, 15%. Európában, na, én felsorolom az aspektusokat, és ti pedig el fogjátok dönteni, hogy Magyarországon maradjon-e egykulcsos az SZIA, vagy legyen több kulcsos. Mit szóltok hozzá? Benne vagytok ebbe a kis tornába? Jó. Jó, tehát Magyarországon 15%, egyébként Európában csak Bulgáriában és Romániában egykulcsos az adó, 10-10%, a többi országban mindenhol progresszív. Én elmondom az aspektusokat. Az első aspektus az egy ilyen neokon, kockafejű közgazdász aspektus. Ha szigorúan azt nézzük, hogy a gazdag embernél nagyobb mennyiségű pénz marad, és ő hatékonyabban tudja azt elkölteni, mint az állam, akkor válasz az, hogy igen. A gazdag ember költi a leghatékonyabban, a legnagyobb multiplikátorra, a legnagyobb tovagyűrűző hatással a pénzét. Ha idejön egyekre gazdag ember, ahogy biztos még sosem tapasztaltatok, akkor vesz ingatlant, vesz borozót, vesz drága autót, vesz luxus szolgáltatásokat. Egy vicces sztori jut eszembe, Maradona kedvenc focistámról jelent meg most egy cikk, hogy az ember, vagy bocsánat, 32 ember, aki két lábon állt, két lábból élt, bocsánat. Tehát ugye a gazdag ember a sok szolgáltatást vesz, stb. Ilyen szempontból a gazdag embernél, ha hagyjuk a sok pénzt, az nem rossz a gazdaságnak, sőt a leghatékonyabban növel a gazdaságot. Ez egyik aspektus. A másik aspektus az az, hogy ugyanakkor itt van egyeken mondjuk egy nagyon gazdag ember, lehet, hogy te is jól élsz, de azért mégiscsak zavar, hogyha mondjuk te a 15 éves Opeletbe ülsz be, és körülötted csak BMW-k és Mercedesek cikáznak. Tehát magyarán a társadalmi kohézió azért nem erősödik akkor, hogyha a gazdagok egyre gazdagabbak, a szegények meg egyre szegényebbek. Ez egy másik aspektus. Harmadik aspektus pedig az a valóság, hogy az egykulcsos adó az igazából nem egykulcsos, hanem degresszív. Tehát nem progresszív, hanem degresszív adózás. A társadalom szegényebb rétegei többet adóznak, mint a gazdagabb rétegei. Miért is? Ugye élelmiszert vásárolnak, tehát az áfa költségük magasabb, munka jövedelmeik vannak, a munkán 46,5% van, nem tőkejövedelem, ahol 10-15% van, és a többi. Na, szóval meghallgattuk az aspektusokat, ha valakinek van még aspektus, hogy most más nem jut eszembe, és akkor szavazzunk. Ki szavaz arra, hogy Magyarországon legyen? Ja, bocsánat, még egy aspektus, hogy azért van egy úgynevezett fiskális alkoholizmus. A fiskális alkoholizmus azt jelenti, hogy a költségvetések imádják, hogyha rá tudnak tenyerelni valamiféle plusz bevételforrásra, és egy-két nyugat-európai országban észrevehető volt az, hogy elkezdték növelni az adót, progresszív adókat, és szerencsétlen gazdag rétegeket a végén már olyan adók sújtottak, ugye, amiért aztán Gerard Depardieu Moszkváig menekült, és sorolhatnánk az összes filmsztárt, meg milliárdost, aki aztán megtalálta a kiskaput, stb. És ha túl magas az adó, akkor ugye a gazdagok kiskapukat keresnek. Ez is még hozzátartozik a képhez. Na, szóval akkor mi vagyunk a Tiszapárt, ahogy mondjam, közgazdasági szakterülete, és most megtanultuk az összes aspektus, most szavazunk arról, hogy egykulcsos maradjon az adó, vagy progresszív. Aki azt mondja, hogy progresszív, az tartsa fel a kezét. Többség. Aki egykulcsos? Igen. A progresszív szerintem 80% volt, hanem 90, egykulcsos pedig egy-két héja volt hátul, 10-15%. Szóval körülbelül ez az arány. Egyébként ezt már megkérdeztem több fórumon is, és körülbelül ez az arány. Tehát a progresszív adózás az valóban úgy néz ki, hogy egy társadalmilag talán igazságosabb adónak tűnik, annak ellenére, hogy ennek azért közösségi ára is van. Úgyhogy ez a válaszom. Remélem megválaszoltam, amit tetszett. De biztos komolyan gondolta, csak benne voltak. Igen, tehát mondom még egyszer, az adócsökkentés általában az mindig jó dolog, ha sikerül az adócsökkentés. Az adócsökkentés akkor sikerül, hogyha egy költségvetés ezt megengedi. Visszatérve még talán arra, hogy ugye Magyarországon egy valóság és egy vetített valóság között mozgunk. Éppen most olvastam, hogy ugye, hogy mennyire gátlástalan tulajdonképpen a mostani kormány például a hitelfeltőző az államadósság növelése terén. Fél év alatt 4000 milliárddal szólt az újságcikk, fél év alatt 4000 milliárddal nőtt a hitelállomány Magyarországon. Ez azt jelenti, hogy 2019-ben a GDP 65,3%-a volt a hitel, egy évvel ezelőtt 73,5%-a,
és most 75,5%-nál tartunk. Ha van gátlástalan és bosztohó és magyar ellenes gazdaságpolitika, akkor ez az. Arról nem is beszélni, nem akarok az államadósság részleteibe, hogy minden egyes aspektusból romlik, tehát a devizaadósság növekszik a forintadóssággal szemben, ugye ezt is 25%-kal húzták meg, aztán 30%-kal, most már 32%-ra növekedett. És ugye arról nem is beszélni, most a költségvetés kicsit elkalandozok, a költségvetés egyébként a kamat kiadások nélkül tulajdonképpen nulla egyenlegű. Tehát annyit termelünk, amennyit elköltünk. Ha nem lenne államadósságunk, akkor nem lenne tulajdonképpen költségvetési hiány. Ez többé-kevésbé igaz, néhány 100 milliárd forint eltéréssel igaz is. Csak gondoljatok abba bele, hogy pont amiről előbb beszéltem, ugye a bizonytalanság és a bizalom elszállása a gazdaságból, például a befektetők részéről. Az azt eredményezi, hogy a magyar 10 éves államkötvény átlaghozama, az a kamat, amit az állam kifizet a befektetőknek, nekünk, meg a külföldieknek, az 7 és 7,5% között van. Tudjátok mennyi mondjuk a cseh kamat, amit kifizet? Az 4,3. A szlovák az 3,7. A lengyel egyébként elég magas, 5,5. A német az 2,7, tehát ne akarjunk Németország lenni. Az európai átlag 3 és 3,1 között van. Ha 7-8% és a 3 különbségét vesszük, az ugye 4-5%. Az lényegében azt jelenti, hogy ha európai átlagra tudnánk lehozni az államadósság finanszírozás költségét, akkor nem 4500 milliárd fontot kéne évente elköltenünk államadósságra, ahelyett, hogy egészségügyre, oktatásra, rendőrségre, mávra, stb. Költenénk, hanem mondjuk 1500-2000 milliárdot. De ez a különbség két olyan állam között, ahol van bizalom az állam iránt, és ahol nincs bizalom az állam iránt. Hadd mondjam azt, bocsánat, csak mert valóban mondjam, mert most egy olyan kérdést vetett föl, ami tipikusan az a kérdés, amiről nem szoktunk beszélni. Van még néhány ilyen. Mert tipikusan az egyik olyan probléma, ami ugye nem tudom, ki mindenki veszi ezt most föl. Ha valamit most mondok, ezt össze lehet úgy rakni, hogy ebből akár bukás is lehet a választáson. Mert hogy, elmondom, mert tanulságos, és azért mondom, nem fogok mindent elmondani, mert akkor megbukunk, én megbukok. De hogy a Fidesznek és a KDNP-nek tegyük mindig hozzá, hogy egy koalícióról van szó, egy névleges koalíció, de ezt fontos hozzátenni, tehát itt van egy kereszténydemokrata néppárt nevű valami, ugye már nem semmilyen formájában nem, tehát nyomokban sem tartalmaz ezekből a jelzőkből semmit. Tehát a Fidesz-KDNP zseniális, és igaziból az egykulcsos adó volt az első ilyen siker, azt gondolom, hogy el tudták azt mondani, hogy valami, az pontosan az ellenkezője annak, ami. Ugye? Remélem velem vannak még. Tehát azon van szó, hogy el tudták hitetni, hogy jobb és mindenkinek jobb az egykulcsos adó, ami alapvetően, ahogy hallottuk, abszolút az ellenkezője igaz. Ugye? Ennek a dolognak. Ha ma erről beszélgettünk, nem itt, hanem valahol másutt, akkor nem kérdés az emberek nagy százalékának, hogy természetszerűleg, hát ha mindenki ugyanannyit fizet, akkor az egy igazságos dolog, nem? Nem. Ez az. De ezt most ugye kicsit kivételes itt a szituáció, de alapvetően az a helyzet, hogy igen, és ez az a változás, amit a Tisza meglátott, és Péter meglátott. Nem lehet dolgokról beszélni, amikről mások másképp beszélnek, és az emberek meg elhiszik. Tehát miért nem igazságos az, hogy én is egy ilyen kavicsot adok, és te is egy ilyen kavicsot adsz? Teljesen igazságos. És mondok egy másik példát, ez is egy kedves püspök mondta mindig ezt a történetet, hogy a presbitériumot, tehát ugye a vezetőit az adott közösségnek megkérdezik, hogy kaszálva, vagy kaszálatlanul adjuk el a rétet. És azon beszélgetnek, hogy kaszálva, vagy kaszálatlanul. Az nem kérdés, hogy ugye? Értjük. Itt kommunikációról van szó, ez sokkal. Tehát arról van szó, hogy, és ezt találták ők meg zseniálisan, ugye, és egy ilyen kérdés felvetésű kaszálva vagy kaszálatlanul egészen más szférába viszi magát az egész problémát. Ez a zseni. Ugye ez a zseni, és ez az a zseni, ami meghekelte ezt az egész országot.
és hogy is mondjam, kicsi időbe tellett, amíg észrevettük azt, hogy itt csúnyán meg vagyunk hekkelve. És amiről beszélünk, a 9%-ot komolyan gondoltuk. Komolyan gondoltuk a 9%-ot, és arról, mert nem tettük volna fel a kérdést valóban, tehát, és amit mondunk, azt igyekszünk ebben is valami újdonságot hozni, hogy azt próbáljuk majd csinálni. De ez egy olyan kérdés, amiről beszélgetni kell. Most nem lehet erről beszélgetni. Már itt most magunk között természetszerűleg lehet, és majd ha ez kikerül, akkor hogy magyarázkodok, de annak se lesz semmi értelme. Hát magunk között lehet beszélgetni most, de egyébként nem lehet erről beszélgetni. És számtalan olyan dolog van, amiről nem lehet beszélgetni. Ezért mondjuk azt nagyon határozottan, nagyon sok mindent lehet, meg kellene, választást kell nyerni, és nem mindent lehet. Meg kell nyerni a választást, és nem azt mondtam, és nem azt mondjuk, hogy minden áron meg kell nyerni. Nem azt jelenti, hogy hazudunk, füllentünk, hátba támadunk, hanem ahhoz, hogy eljussunk abba az állapotba, hogy lehessen normálisan beszélgetni, ahhoz meg kell teremteni ennek a feltételeit. Ennek a feltételeit úgy lehet megteremteni, ha megnyerjük a választást. Ezért bizonyos témák, bizonyos kérdések, amik tabuk a magyar társadalomban, és ezt azért nagyon fontos tudni, hogy nem magunkból indulunk ki, nem szabad magunkból kiindulni. A társadalom egy sokkal színesebb, gazdagabb, nagyobb valami, és elképesztő milyen, annyira megváltozott a társadalom egyébként az elmúlt években, és a Covid óta végképp, hogy alapdolgok, vannak itt példák. Ma sokkal több gyerek születik családon kívül, mint családban. Ha egyáltalán születik, ugye ez az egyik probléma. Magyarország legnagyobb problémája a demográfiai probléma egyébként. Ehhez képest a magyar kormány ugye az egész reprodukciós tematikát, hogy nagyon technikailag beszéljek erről az áldásról és csodáról, ezt ugye teljesen elvitte, államosította, soha nem járt ennyi magyar hölgy Lengyelországba, a balti államokba kirándulni, mint manapság. És azért mennek oda, mert ott más lehetőségeik vannak a reprodukciós ügyekben. És ez az egész történet, ahogy így összeáll, ez az egész dolog, miközben bennünk az a tudat van, ugye, hogy hát a gyerekek azért, hogy aki születik, az családba születik, nem. A gyerekek nem családban születnek nagy részben, mert az egész családsztori, és nem csak az a kérdés, amit az előbb az úr felvetett itt az előző beszélgetésnél, hanem hogy általában megváltozott ez az egész dolog. Nagyon sok minden megváltozott Magyarországon, és nem lehet azokból a premisszákból, azokból a megértésekből kiindulni, amiből kiindultunk x évvel ezelőtt. Döbbenetes, 2022-höz képest is elképesztő társadalmi változások mentek végbe. Tehát vannak dolgok, amikről másképp kell beszéljünk, de annyira fűtött, ez az. Hát ha felhűtött lenne, ugye az olyan nincs, másrészt meg egyáltalán. Tehát annyira felfűtött a hangulat, hogy bizonyos dolgok nem lehet, megint oda megyek vissza, értelmesen beszélni. Tehát ugye nem beszélgetések, hanem ezek ilyen üvöltözések, meg mindenki a maga igazsága szerint. Úgyhogy nagyon fontos kérdések vannak, és valóban egy adórendszer mögött alapvető társadalmi igazságossági, családtámogatási és egyéb más koncepciók húzódnak. És amikor mi azt mondjuk, hogy egy adórendszer átgondolásban vagyunk, akkor ez nem pusztán egy gazdasági összefüggéseknek a mérlegelése, hanem ez alapvetően egy társadalompolitikai kérdés, hogy milyen az adórendszer. És hogyha a társadalompolitikai kérdésekben közös nevezőre tudunk jutni, és megértjük, hogy az egész erről szól, akkor tudunk az adórendszerről is beszélgetni. Önmagában az adórendszer, ezt lehet jobbra-balra húzogálni, és akkor ki lehet mutatni valami változik, meg nem tudom, de összességében az egy eszköze annak, hogy egy jó országban éljünk, és így próbálunk erre tekinteni. Jó országban szeretnénk élni, ahol békesség, nyugalom van, az emberek megbecsülik egymást. Mi az az adórendszer, ami ilyen életet lehetővé tud tenni? Hogy tud egy igazságos élet lenni, ami az adórendszerében is igazságos? A szolgáltatásokhoz való hozzáférésében is igazságos. A egymásról való gondoskodó állam ez, amiben most élünk. Na most bocsánatot kérek, tehát, hogy gondoskodjon róla, hogy ez az állam, ugye szokták, vagy lehet ezt mondani, hogy ez nem gondoskodó állam, amiben élünk, ugye ez az hazudja magáról. Hogy lehet valóban gondoskodni azokról, akiknek, mert a gondoskodás az egy ilyen lekicsinlő dolog is, hogy majd én gondoskodok rólad, majd te nem tudsz te magadról gondoskodni.
ugye, nem akarok nagyon messzire elmenni, a lényeg, hogy mindennek társadalompolitikai és egy alapvető emberség és emberiség megértési alapja van. Így lehet az egészségügyhöz hozzáállni, az oktatási rendszerhez és sok minden egyébhez, és az adórendszerhez is. És hogyha ezt meg tudjuk oldani, és utána tudunk beszélgetni, egy adórendszerről is beszélgetni kell, mert ez még egyszer nem csak százalékokról szól, hanem elvi kérdések vannak mögötte. És ezekről beszélgetni kell, nyilván közben működnie kell az országnak, tehát ezért mondta azt az előbb Áron, hogy nem tudunk és nem is fogunk most mondani semmilyen nagyon bátor dolgot az áfáról, meg a köfáról, meg a tefáról, meg semmiről, mert egyrészt fogalmunk nincs az adatokról, nem tudjuk, hogy mi a helyzet Magyarországon, senki se tudja, aki azt mondja magáig tudja, azt se tudja, nincsenek elfogadható, normális, érthető adatok Magyarországról, fogalmunk nincs. Másik pedig az, hogy felelősségteljesen kell ezekhez a kérdésekhez hozzányúlni, és meg kell beszélni bizonyos dolgokat, hogy mit szeretnénk, és ahhoz képest lehet egy adórendszerhez, egy egészségügyi rendszerhez, és sok minden egyébhez hozzányúlni. És én azt gondolom, hogy ezt fog tudni alapvetően más helyzetet teremteni ebben az országban, hogyha újra, ahogy hallottuk az elején, és ezzel be is gömbölyítem magamat, ha újra tudunk beszélgetni egymással, és nem ez a teljesen süket oda nem figyelés van, és akkor lehet alapvető kérdésekről beszélni, hogy az akkumulátorgyárak országa akarunk lenni, vagy nem tudom, a kultúra országa, vagy egyszerűen csak szeretni akarjuk egymást, meg azt, aki idejön. Tehát, hogy ezeket meg kell beszélni, és ki kell találni. És nagyon szépen köszönjük, hogy végig fagyoskodták velünk, és itt lehettünk. Köszönjük szépen vendégeinknek, a Zoltánnak, Dánoki Áronnak és Molnár Dánielnek, hogy velünk voltak, nektek is nagyon köszönjük.